Lendületben a Liget. Karcag város sportéletének podcastje. Üdvözlöm a kedves hallgatókat, én Mihály Norbert vagyok, ez pedig a Lendületben a Liget podcast 6. adása. Mai vendégem Varga Zoltán, akit ugye a Karcagi Sport Egyesület utánpótlásából ismerhetünk. Üdvözöllek a műsorban, és köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Én is köszönöm a meghívást, üdvözöllek Norbi, és üdvözlöm a hallgatókat is. Mutatkozz be kérlek azoknak, akik esetleg kevésbé ismernek téged. Én egy tradicionális családból származok itt Karcagon a labdarúgás terén, mivel édesapám is itt volt labdarúgó, MB2-ben ő volt a csapatkapitány, itt volt utána többször edző MB3-ba, ezért én is itt Karcagon fociztam, 40 éves koromban itt hagytam abba a labdarúgást, azóta utánpótlással foglalkozok, párhuzamosan csapatom is van, az U13-as csapat, és én vagyok a kapcsolattartó a 14 bozsikos csapattal. Ugye említetted, hogy az utánpótlással foglalkozol, ez a fő irányvonalad, és ott is ugye úgymond a kisebbek. Hogyan lehet ezeket a gyerekeket bevonzani, és hogyan lehet őket bent tartani a rendszerben? Mi már több óvodában benn vagyunk, több edző kollégámmal, és ott 4-5 éves korban már foglalkozásokat tartunk. Itt még nem képzésről beszélünk, hanem élményről, játékról, örömforrás legyen a labda. Az óvodások, mivel hogy vizuálisan gondolkodnak, így mesés áltosztorikat használunk, oroszlán, krokodél, varázskapu, amit a gyerekek megértenek és bele tudják élni magukat. Gyerekek érezzék jól magukat és boldogan menjenek haza, és legközelebb is jönni fognak. A legfontosabb nálunk a labdarúgásnál akkor működik jól az utánpótlás szinten, ha nem csak játékosokat nevel, hanem élményt ad. Ha a gyerek megszereti a focit, akkor maradni fog, és ez hosszú távon mindennél fontosabb. Megkerülhetetlen téma a lemorzsolódás és ugye a fluktuálódás, amikor ugye valaki befejezi, abba hagyja. Hogyan látod ezt a helyzetet itt Karcagon? Kérdezem azért ezt így, ugye, mert az országosan is most egyre inkább problémát jelent, hogy ahogy idősödnek a gyerekek, úgy egyre kevesebben maradnak meg, nem csak a labdarúgásban, hanem bármilyen más sportágban is. A gyerekeknél ők több szinten mennek át, és ez a normális. A kicsiknél 9 éves korig nagyon sokan jönnek, 20-25 fős csoportok vannak, itt még mindenki focista akar lenni. Később 11-12 éves korban már megoszlik, nem vagyok olyan tehetséges, megnézem a zeneiskolát, nyelvtanulást, akkor van már egy 10-15% kis lemorzsolódásunk, mivel hogy egyszerre mindent nem lehet csinálni. Később a kamaszkor az beindul, és akkor sajnos több gyereket elveszítünk, ez iskola, továbbtanulás. Aki addig csak azért járt, hogy a szülő akarta, az most kiszáll. Itt már a teljesítmény váltakozó nekik, a növekedés miatt, a fáradtság, suli miatt hullámzik a forma. Ez nem azért van, mert nem akarja, hanem a motiváció nem állandó náluk. Ma még profi akar lenni, holnap már abba hagyná. A kamaszkorra sikerek, kudarcok miatt változik a hozzáállás a gyerekeknél. Edzőként az a dolgunk, hogy ezt kezeljük, ez nem probléma, hanem az a életkor velejárója. Említetted, hogy motiválatlanná válnak a gyerekek. Hogyan látod most azt, hogy a mostani fiatalok, a mostani gyerekek azok kevésbé motiváltak, mint amilyenek mondhatom így a mi időnkben mi voltunk, hogy egyszerűen a mai társadalom és az a rengeteg technikai dolog az elviszi őket más irányba? Azt, hogy 100 éve vagy most, ugyanúgy a motiváció volt a gyerekeknek most is. Itt a gyerekek elveszítik már a focinak a szeretetét, amit kiskorukban megkaptak, és itt nekik ez a motiváció hiányzik, az az élmény, ami gyerekkorában megvolt, azt veszítik el. És ennek mi lehet az oka? Eltűnik a játék öröme. Nagy lesz a nyomás náluk, kevés a sikerélmény, nem érzi a gyerek magát már a csapat részének, és így elveszíti a motivációt. Van olyan korosztály, van olyan korcsoport, amely vízválasztónak számít. Mi az, ameddig ki lehet húzni, és mi az, ahol változtatni kellene? Igen, ez a 14-15 éves korszak, amikor a továbbtanulás miatt is dönteniük kell neki, ekkor ők nagyon kamaszok abba, itt azért bejön már a lányok szerepe is, és ennyiben ők nagyon választóvonal elé vannak állítva, hogy maradjak, focizzak, vagy ne focizzak, és akkor tanulás mellett döntsek. Itt ugyanúgy aki tovább tanul, vidékre megy, ő valószínűleg, ha nem a focit válassza egy nagyobb egyesületnél, akkor ő
elveszik, nem tud járni haza edzésre, vagy csak hétvégén tud játszani, így ő neki már azt a játékosságot, örömöt nem adja vissza a foci. Mind kellene változtatni. Itt nekünk nagyon az a képzési módszerünk, hogy mindenkinél legyen meg a gyerekeknek a sikerélmény, hogy érezze azt, hogy fontos és számítunk rájuk, hogy a közösségben legyen meg, ez ugyanúgy a U7-nél, ugyanúgy legyen meg az U19-nél is, a nagyobb korosztályoknál is, és hogyha mindenki érzi azt, hogy fontos, számítunk rá, akkor jönni fog, és a továbbiakban is hosszú távon is marad a labdarúgásnál. Ugye nem titok, hogy az U13-as csapatnak az edzője vagy, ami ugye nem szerepel rosszul. Hogyan látod a saját csapatodnál ezt a helyzetet? Vannak olyan játékosaid, akikből akár még bármi is lehet, vagy túl korai még ilyenről beszélni? Saját korosztályom egy kimondottan jó korosztály, nagyon ügyes gyerekekkel körbevéve, nem lehet beszélni arról, hogy mert a tehetség az nagyon kevés ahhoz, hogy valaki elérjen bármit. Itt azt mondom, hogy mind a 15-6 fő elérheti, itt az akarat, ami a legfontosabb náluk. Itt gyerekek a tabellát nagyon nézik. A tabella nem számít. Nekem az a siker, hogy szezon végén minél jobb játékosokat tudjak feladni technikailag, bátrabbat, és mindig imádjon focizni. Ha jövőre olyan srácokat adok át a nagyobb korosztályba, akik 1-1 ellen tudnak játszani, szeretik a labdát, akkor már nyertünk, és független az eredménytől. Hogyan látod most az U14 és az U15 helyzetét? Nyílt most az út a továbbiakban a te jelenlegi játékosaidnak? Nyílik út tovább, hogy ugyanúgy a U13-as csapatunk U14-be fog regionálisba szerepelni, hogy igazából nagyon sok felkérés van a gyerekektől, több akadémiáról, hogy szeretnék őket vinni. Ez az útja neki, hogy aki fentebb tud, igenis ő neki a fejlődés miatt igenis menni kell. Mi ezt is támogatjuk, hogy igen, lépcsőzetesen ők lépjenek fel. Mi hál' Isten létszámban is jól vagyunk, így a gyerekeknek jövőre is U14-ben is a szerepeltetése rendben lesz. Említetted, hogy akadémiák is figyelik a gyerekeket. Ugye nem titok az sem, hogy a Szolnoki Központ, illetve a DVRC is nagy hatással van itt a helyi labdarúgásra. Hogyan kell ezt elképzelni? Mi a U13-as délkeleti regionális bajnokságban játszunk, és ott többször megjelennek már megfigyelők, de akár egy U11-es regionális tornán is megjelennek a megfigyelők, és ez nem csak Debrecen-Szolnok, hanem több helyről is. Minap Szeged családról hívtak, akik ők is figyelték a mi srácunkat, hogy nagyon örömteli volt, hogy ilyen helyekről is keresnek, de szerencsére Karcagról akadémiára mennek, és a tehetségközpontokat így már kihagyják. Visszakanyarodva a fluktuációhoz, mennyire nehéz itt tartani őket, és mennyire kellene itt tartani őket, hogy az helyi utánpótlás hierarchiája az végig rendben maradjon? Nagyon büszkék vagyunk arra, hogy mikor körzetközpont lettünk, a 2011-eseket több vidéki, a környékről vidéki srácot tudtunk behozni, és ők is örömmel jöttek be. Nekik is volt felkérés, hogy menjenek akadémiára vagy tehetségközpontra. 2 srác, aki elment, a többiek itt maradtak, pedig kaptak ajánlatot. Természetes, hogy ez a motiváció, azért egy MB2-es felnőtt csapatunk van, és ezt ők is tudják, és ezért ők nagyon is szeretnének, volt, aki ki is jelentette, hogy ő így szeretne Karcagon felnőtt labdarúgó lenni. És már említette az MB2-es csapatot, azt is láttuk többször, hogy a U15-ös, U11-es csapat a labdaszedő egy-egy mérkőzésen. Mit jelent ezeknek a gyereknek az, hogy testközelből láthatják az MB2-es focistákat, és az, hogy a helyi hierarchia tetején egy úgymond professzionális csapat van. Mennyire motiválja ez őket? Ez nekünk edzőknek elég nehéz, mivel mindenkinek van a korosztályának egy csoportja, és ott úgy tudjuk kiírni, hogy hétvégén MB2-es mérkőzés labda az első 8. És akkor van, mikor van vita belőle, hogy hát én hamarabb írtam ki, hogy azért a gyerekek nagyon szeretnek jönni, és nagyon örülnek, hogy a felnőtt csapat. Vannak példaképek, ami ők is látják, hogy hova lehet eljutni, hogy minden gyerek már most elég sok karcolós mezben van, és akkor a Gírségtől kezdve
több játékos Székely Dávid messzámával, nevével van ellátva, és büszkén viselik. És akkor a végére még egy kérdés. Nem úgy teszem fel, hogy mit üzennél azoknak a gyerekeknek, akik most szeretnének megismerkedni a labdarúgással, inkább úgy, hogy mit üzennél azoknak a szülőknek, akik szeretnék, hogy sportoljon a gyermekük. A szülőknek azt szeretném, hogy mindvégig biztassák őket. Mérkőzés után hogy érezted magad? Jól játszottál nagyon. Ez, ami az önbizalom a gyereknek mindig előrelépést ad, és ha a szülő, akkor ki? Hát a szülőnek teljes mértékben mellette kell állni, a gyereknek is, az a gyerek fejlődni fog. Köszönjük szépen a beszélgetést, és azt tanácsoljuk a helyi labdarúgásban lévőknek, hogy szurkoljanak a Karcagi Sportegyesület utánpótlás csapatainak. Mi is köszönjük szépen, és én is köszönöm személy szerint.